Kinyeri a Pálmát. Döntő jövő szombaton a Palatinusban. A Városházán már megkezdődtek a pécsi napok. Tisztelet a bányászok szomorkás ünnepén. A színház téren viszont már derűsebb volt a hangulat. Szeretjük ezt a várost önmagáért. 7 művész kiállítása köszönti a város napját. A modern zene kedvelőit várja az emlékhangverseny a Művészetek Házában. Jó napot kívánok a Pécsi Városi Televízió stúdiójából. Amit az imént láttak, az mai étlapunknak csak egy része, de talán elég ahhoz, hogy akit ezek a témák érdekelnek, itt maradjanak velünk a következő egy órával. Ildikó, te tüke vagy? Én is jó napot kívánok minden pécsinek, és hát azt hiszem, hogy igen, legalábbis bizonyos értelemben, hiszen itt születtem. Na most ahhoz, hogy valaki tüke legyen, ez nem elég. Hát igen, tudom, ahhoz valami szőlőtöke is kell. Ez az egyik kritérium annak, hogy pécsi tüke legyen valaki, mert a szőlőtőkéből ered ez a szó, de van még egy kritérium, amit nagyon kevesen tudnak. Nevezetesen az, hogy már a nagyapjának is pécsinek kellett lenni. Ha így kérdezem, akkor pécsi vagy-e? Hát, így nem. Sajnos én se. És szereted azért ezt a várost? Hát természetesen, igen, nagyon is. És még egy hónapnál több időt nem is töltöttem távol Pécstől. Én is szeretem Pécset, bár amikor a szemetes oldalát látom, azt a piszkos Pécset, akkor borzasztóan tudom utálni. De hát ezt csak azért akartam így előhozni, hogy végül is milyen különböző érzelmeket tud kelteni az emberekben egy város. Te tulajdonképpen ezt kérdezted meg tőlük is. Miért szeretjük? Ki tudja, nem is tudom. Ide kötnek az emlékeink, szeretjük az épületeit, az embereket. Mert itt nőttünk fel. És mi az, amitől jó ez a város? Hangulatos. Nem túl nagy, és mégis hangulatos. Egyetemi város, sok bennem fiatal, tele van a központ mindig. Még a dédszüleim is itt éltek, mind a két ágról. Szereti a várost? Hát még ne. Most már megszoktam. 38 éve lakom már Pécsen. Hát nézze, mert ez az otthonom, és a város szép. Szereti a várost? Nagyon. Miért? Pécsek miatt. Egy másik városban nem található egy ilyen hely, mint a Pécs városa. Ez egy rendkívüli adottságú, rendkívüli, nagyon jó erdőséggel, és főleg az, hogyha az embernek szabad ideje van, minden további nélkül a meccseket felkeresheti, és ott friss levegőt, kellemes szórakozást ad. Hát város, hát sokkal jobb. Minél? Mert én már laktam falun is. Mitől jó város Pécs? Hát a népeknek mindjárt, mit tudom én, jó. Szeretem, olyan szép város. Mediterrán jellegű. Ezért szeretem. Szép minden. A fiatalság itt nagyon sok van. Azon kívül a mecsek oldalak, jobbról, balról kirándulni lehet, tetje, mit tudom én, ürögi völgy. A hangulata, a szépsége minden. Szerintem kevés ilyen város van, még talán Eger, ami még hasonlít ez. Nem is tudom mást elképzelni ebben az országban. Csak kár, hogy nincs folyóvíze. Különben nagyon szép város Pécs, mert csak ez csodálatos. Hát a vidéki városok közül, mit tudom én, azért mégiscsak egy kultúrhely, talán a vidéki városok közül hangsúlyozom. Hát én például szeretem benne azt, hogy szépek az utcák, már mint az a három utca, ami járható és tényleg belváros. Ez egy szép város, történelmi, művészeti, szép város. Mi a különlegessége? Szerintem az emberek, teljesen más emberek élnek, mint a fővárosban, valamivel nyugodtabbak. Mindenki úgy szeressen, mint én. Tudná említeni egy igazi pécsi személyiséget? Hát, hogyne. Én a Janus Pannoniust
említeném elsőnek. PVSK kosárlabda, női kosárlabda csapata jut eszembe, és Romhányi professzor úr a kedvenc professzorom, aki úgy érzem igazi pécsi személyiség volt. Talán a Kripli urat, aki elég sok mindent tesz a város érdekében. A Deák Ferit tudnám még említeni, aki abban a házban lakott, ahol én. Péter Gizi, aki tényleg itt végig volt színésznő, aki tényleg pécsinek mondhatja magát. A Csorba Győző. Tipikus pécsi. Csorba Győző. Csorba Győző. Például. Csorba Győzőnek a neve az eléggé összekötődik a várossal. És hát nemrég ugye megjelent a könyve is a Csuhai Pistával való beszélgetése, és hát abban benne van a város, azt kell elolvasni ahhoz, hogy az ember tudja, hogy milyen Pécs a 20. században, mondjuk. Hát ennél jobb felvezetés nem szükséges Csorba Győzőnek, akiről most egy korábbi felvételt láthatnak, saját versét mondja el a mi városunkról. Séta és meditáció. A kényes őszi nap mindenhova elér. Ennyi fény, ez már a fény utolja. Rezgő fényoszlop a jegenye, óvatos forrás iporkodik lábánál, hangja sincs. A koporsóra itt nem gondol senki. Halhatatlan hittel építi házát, erődíti és béleli. Gyanútlan sétáló, számottátom minduntalan. Ifjú koromban váltig undorodtam, kalodaváros, börtönváros, sivatagváros. Nagyon sajnáltam magam érte. Ház nőtt az üres telkeken, a dombokon, a réteken, a bolgárkertek salátái, káposztái, zöldségei házakká változtak, és ahol a labdát rúgtuk, a gyakorlótér roppant gyepszőnyege. A hűtlen bűnhődik, a régit sem felejtheti, az is benne van, ami nincs, az is benne van, ami van. Most a hűnél hűbbnek kell lennie. Nagy kerekes hidak, piaci bódék, konflisok a Széchenyi téren, árkok, eperfák, öreg temető, fatelep, tehéncsorda, buzaföld. Konyorgós, ródlipája lejtők, madarak és fák napja, régi tettye, kaszárnya ablakok alatt komiszkenyérért siránkozó kölykök, vaskos beszédű kopott lányok. Bennem van minden, ami nincs, és bennem van minden, ami van. Ó, bűvölő város, sokarcú, ha kérdeznék, nem tudnám, hogy milyen vagy. Nyugalmak, zajok fészke, kőszürke és levélzöld, hegyen hivalkodó, völgyben rejtőzködő, tegnap előtti és holnap utáni, makacs munkás, kéjjel lustálkodó, ölpuha, aszkéta rideg, aggastyán bölcs, kamasz meldöngető. Ha kérdeznék, nem tudnám, hogy milyen vagy. Nekem a város mindörökre. Ennyi fény, ez már a fény utolja. Az ősz kirakta foltjait a tájra, ölében viszi a mecsek a télbe embereid és házaid.
Csorba Győző már egy évvel ezelőtt díszpolgár lett. Mi az imént hallott versével köszöntjük mindazokat, akik pár napja vették át a kitüntetéseket, elismeréseket a városért végzett munkájukért. Idén másodszor ünnepeltük a városnapját. A közgyűlés tavaly februárban nyilvánította a középkori Pécsi Egyetem alapításának évfordulóját, szeptember 1-jét a város ünnepnapjává. Pécsváros közgyűlése ünnepi ülést tartott e nap délutánján, mely egyben a Pécsi Napok rendezvénysorozatának nyitányát is jelentette a Városháza nagy termében. Dr. Kripl Zoltán polgármester ez alkalomból adta át a közgyűlés által alapított és adományozott kitüntetéseket azoknak, akik kulturális, művészeti, tudományos vagy közéleti tevékenységükkel felbecsülhetetlenül sokat tettek városunkért. A Város díszpolgára címet kapta dr. Varga László nyugdíjas egyetemi tanár az ifjúság nevelése és tudományos munkássága elismeréseként. Ek Imre, a Pécsi Balett atya, aki sajnos betegsége miatt az ünnepségen jelen lenni nem tudott, szintén a város díszpolgára lett. A Pro Civitate kitüntetést hárman vehették át. Dr. Várbíró Béla, nyugdíjas főorvos, a nő és gyermekvédelem területén kifejtett munkássága elismeréseként, dr. Hegyi László pápai prelátus egyházi területen végzett munkájáért, valamint a város zenei kultúrájának fejlesztéséért, és dr. Varga Károly, nyugdíjas főiskolai tanár, kimagasló oktatói és tudományos tevékenységéért. A közgyűlés Pro Communitate kitüntetést adományozott Lippai Antalnak a sport, elsősorban az atlétika területén nyújtott érdemeiért, dr. Szalai Jánosnak teológiai munkásságáért, valamint a menekültek segítése során kifejtett önzetlen munkásságáért, és C. Lászlónak, a Nagy Lajos Gimnázium ekkori testnevelő tanárának az ifjúság körében kifejtett tevékenységéért, a város kosárlabda sportjának fejlesztéséért. Szauer Dezső és Bárány György pedig Városháza emlékérmet kapott. A kitüntetettek közül dr. Hegyi Lászlót kértük a városi tévé kamerája elé. Ha valaki Pécsváros ünnepe alkalmából a várostól Pro Civitate kitüntetést kap, óvatatlanul felvetődik a kérdés mindenkiben, hogy vajon milyen viszonya van a városhoz? Hát milyen viszonya van önnek ehhez a városhoz? A személy szerint olyan, hogy harmadikos államista koromtól kezdve, vagyis innen-onnan 70 esztendeje tulajdonképpen egy-két év kivételével én Pécset élek. Harmadikos államista voltam, amikor a Pécsi Székesegyházi Énekiskolába bekerültem. Ott voltam 6 évig, utána jött a szeminárium, egy-két év kivételével a Pesti Egyetem és a római évek kivételével tulajdonképpen a Pécsi Egyházmegyéhez és Pécs városához is kötött magám a munkám. Elmesélne egy olyan élményt, ami kizárólag Pécshez kötődik az ön életéből? Hát nehéz volna azért valami ilyesmit. Talán annyit mondhatok magamról, én nagyon megszerettem ezt a várost, annyira megszerettem, hogy amikor az első misémet mondtam, rendszerint az egy nagy ünnepséget jelent, máshol nem Szekszárdon születtem, azon a vidéken kellett volna az első misémet elmondanom, de úgy tartottam helyesnek, és annak örültem, és ebbe bele is egyeztek, hogy a szentelés másnapján már a szeminárium kápolnájában mondtam ezt a misét. Ez volt körülbelül pécsi vonatkozásban mondjuk a legérdekesebb. Aztán hát jöttek a nehéz esztendők, amikor hát a 40 év alatt sok mindenfélén át kellett az embernek menni. Győrbe is voltam teológiai tanár egy-két esztendeig, aztán az se nagyon ment, mert nem igen engedték, visszakerültem, és most is azt hiszem, én vagyok Pécs városában egész biztosan, de talán egész európai viszonylatban az egyetlen 76. évében levő pap, aki még aktív, aki nem nyugdíjas módjára segít az egyháznak a munkáját végezni, hanem mint aktív. Ez szintén Pécshez köt engemet. Jelenleg hogyan érzi magát a városban? Nagyon jól érzem magamat.
Persze mondjuk ezek a szabadságnak az első lélegzetvételei, ami még nem eredmény tulajdonképpen, ami csak lehetőség. Ez, amit a pápa múlt esztendőben állandóan mondott, és most is hallunk, és valóban ez a nagy kérdés, hogy a szabadsággal, mint lehetőséggel, akár városi viszonylatban, akár egyházi viszonylatban hogyan tudunk élni. A szabadság teljes, a lehetőség is az, az elég, egyelőre még kevesek. Az imént látott felvételek szeptember 1-én készültek, a Pécsi Napok egész hónapban tartó rendezvény sorozatának nyitó napján. Stúdiónk vendége Orcsik Ferenc, a Pécsi Családintézet igazgatója, aki egyúttal és egy szemében a Pécsi Napok főrendezője is. Vajon ennek, hogy most 1-je után van egy kis szünet a programok sűrűsödésében, van-e olyan magyarázata, hogy a tavalyi kritikákat megszívlelve a rendezők megvárják az egyetemistákat, a diákokat? Ez egyik alapkérdés volt, amit a tavalyi tapasztalatokból le lehetett szírni. Természetesnek és magától értetődőnek kell tartanunk, hogy egy olyan egyetemi városban, ahol ráadásul a város ünnepe a középkori egyetem alapításához kötődik, és végül is a Pécsi Napok a város ünnepség sorozata, azt nem lehet egyetemisták, nem lehet az egyetemi polgárok, Pécs másfajta polgárai nélkül megcsinálni. Pécset mindegy 7000 egyetemista él, és a Pécsi Napoknak egyik nagyon kiemelkedő programját ők maguk adják. Azzal, hogy a 625 éves egyetem alapításához kapcsolódó rendezvénysorozattal jelentkeznek a városban. Most ez nyilván egy fontos kérdés, hogy az egyetemisták, a diákság egyáltalán részt tudjon venni a város ünnepén. De mi az egész ünnepség sorozatnak a fő koncepciója? Van-e ilyen egyáltalán? Meg lehet-e egy-két mondatban fogalmazni, hogy miről szólnak ezek a Pécsi Napok? Hát lehet egy-két mondatban is, de lehetne róla talán már tanulmányokat is írni, hiszen tapasztalataink is vannak erről. A Pécsi Napok az egy olyan lehetőség, amely felvillantja, felmutatja egyrészt azt, hogy a város milyen kultúrkincseket halmozott össze, potenciálisan milyen kulturális és művészeti, idén már sport lehetőségekkel is kibővítve, milyen lehetőségeket tud polgárai számára felmutatni. És ebben az évben már, az előző évhez viszonyítva, abban is előreléptünk, hogy egy kicsit azt is megmutatjuk, hogy mi az, amit ez a város, mint kultúrközpont magához tud vonzani, az ország, talán egy kicsit már Európa kultúrkincséből is. Kezemben a műsor füzet, ami egészen sok labból áll. Ez jelenti azt is, hogy a rengeteg program lesz. Most ezt mind felsorolni teljesen felesleges lenne, de mi az az egyetlen, vagy kettő, vagy három program, ahova Orcsik Ferenc, mint magánember elmenne nem hivatalból? Mit ajánlana a nézőknek? Hát nekem annyira a szívemhez kötődött a rendezvénysorozat, hogy én, ha magánember lennék, akkor is elmennék, ha lehet, mindegyikre. De természetesen az emberek ennyi szabadidővel nem rendelkeznek, ezért szemezgetni kell a műsorfüzetből. Hát a több mint 100 programból mindenképpen elmennék azokra a könnyed, pihentető, felszabadító rendezvényekre, mint például a Sörfesztivál, a Borfesztivál, de elmennék a színházbéli gálakoncertre, ahol világnagyságokat, Tokor Dílona, Gregor József és hasonló világnagyságokat lehet majd meghallgatni, látni, de elmennék azokra a kis koncertekre is, amelyek a város egyik legszebb belső udvarában, a Hild udvarban lesznek, illetőleg a Művészetek házában rossz idő esetén. Mindenképpen elmennék azokra a szabadtéri fúvószenei és olyan rendezvényekre, amelyek a lakóterületen is lesznek, azon a lakóterületen, ahol én is lakom, hiszen én sem a város közepén vagyok. És hadd mondjam akkor mindjárt hozzá, hogy egy koncepcióbeli váltás vagy lépés az is, hogy ebben az évben egy kicsit ki is próbáltunk lépni a belvárosból. Próbáltunk vinni mindhárom alvó város részbe egy kis ébresztőt, ízelítőt ebből a kulturális kínálatból. Én gondolom, hogy az csak feledékenységből hagytad ki
ahova mi viszont most szeretnénk invitálni a nézőket, mert ez egy nagyon fontos programpontja a Pécsi Napoknak, amelyik jövő szombaton lesz a Palatinus szálló nagytermében. Mint egy kedv csinálónak szeretnénk megmutatni a most következő kis összeállítást. Előtte azonban mondjuk el, ugye, hogy ezzel kapcsolatos egy felhívásunk is. Igen, már most figyeljen mindenki, ugyanis jövő héten kicsit részletesebben is bemutatjuk a lányokat, és önök is szavazhatnak. Lehet, hogy nem fog egybeesni véleményük a zsűri véleményével, hogy ki a legszebb pécsi lány ebben az évben. Hogyha más lesz a véleményük, akkor ez a lány vigaszdíjat fog kapni. Ha egybeesik, akkor valami plusz díjat is fog kapni tőlünk. Tehát figyeljenek jól! Lesz az idén Pécs szépe? Ezt ma még senki nem tudja megmondani. Mi a választás lehetőségét az ön kezébe adjuk. A szakmai zsűrinek csak egyszer lesz módja megnézni a lányokat, de ha ön figyelemmel kíséri műsorainkat, akkor többször is találkozhat velük. Tájékozódjon, gondolkozzon, válasszon, szavazzon, de legalábbis gyönyörködjön. És ne feledje, Pécs legszebb lányai a városi televízióban egészen közelről is. Más jellegű szépségeket állítottak ki a héten a Pécsi Galériában a Széchenyi téren, a Pécsi Napok rendezvény sorozatának első kulturális eseményeként. Kovalovszky Márta művészettörténész válogatta a hét neves pécsi képzőművész alkotásait bevallottan szubjektív szempontból. Feladatot kapta meg ez pontosan, vagy legalábbis én úgy értelmeztem feladatot, hogy válogassak ki, illetve rendezzek olyan kiállítást pécsi művészek anyagából, ahogyan én képzelem a pécsi művészetet. Nagyon megörültem ennek a feladatnak, mert azt gondoltam, hogy sok évtizedes hagyományok után, amikor az ilyen megyei vagy városi kiállítások kicsit a telefonkönyv sebességével és sűrűségével sorolták fel mindazokat a művészeket, akik a körzetben élnek. Most egyszer egy személyiséget legyen szabad saját magamat is egy személyiségnek nevezni, és a későbbi években is újabb személyiséget kérnek meg arra, hogy egy nyilvánvalóan elfogult és szubjektív válogatást készítsenek, azt mutassák meg, hogy számukra mi érdekes az itteni művészetből. Ez a feladat egyszerre volt könnyű is, és nehéz is persze. Magam is, amikor válogattam, tudatában voltam annak, hogy sokféle válogatás, sokféle igazság, sokféle egyenrangú szempont létezik. Én persze csak a saját magamit tudom érvényesíteni, és könnyű volt azért, mert nagyon játékos, nagyon könnyed, majdnem azt mondom idézőjelben, hogy boszorkányos módon sikerült az én saját tévedéseimet, saját elfogultságaimat, saját ízlésemet érvényesíteni. Egybeesett ez az önkedvenceivel? Hát ez egy elég nehéz kérdés, de úgy nagyjából igen. Nagyjából igen.
Persze, hogyha én válogattam volna, akkor lehet, hogy a részletekben lett volna valami eltérés ettől a kiállítástól, de lényegében azt hiszem, hogy ez az anyag a pécsi képzőművészetnek egyfajta keresztmetszetét egyértelműen mutatja. Nagyon megtisztelő tulajdonképpen, hogy ilyen társaságban kiállíthatja az ember a műveit. Remélem, hogy ennek a kiállításnak még továbbiakban is lesz folytatása, és akkor más művészeket fognak válogatni. Nem mindig ugyanazok a művészek szerepeljenek a bemutatón. Kettős érzés, egyrészt megtisztelő, ez a fontosabb. Másrészt meg egy picit szomorú, mert azt jelenti, hogy öregszik az ember. S a további négy nagy pécsi képzőművész. Keserű Ilona, a Pécsi Mesteriskola tanárának festményei. Bencsik István szobrászművész, Genesis című sorozatának darabjai. Dobány Sándor keramikus művész teáskészletei és edényei. Gellér B. István kerámiából, bronzból és csomból készült munkái láthatók a Széchenyi téri galériában, a Pécsi Kulturális Napok egyik rendezvényeként. Hogy mit főznek a Nemzeti Színház boszorkány konyháján, ezt tudhattuk meg tegnap délután a színház téren egy vidám utcai beköszöntő játékból, ahol a gyárvárosi gyermek és ifjúsági fúvós zenekar játszott, a mazsorettek táncoltak, majd pedig egy szekéren begördültek az ifjú színész tanoncok, és vásári komédiások módjára igyekeztek kedvet csinálni az idei bemutatókhoz. Köszöntöm a stúdióban Sebő Klára színművésznőt és Lengyel György igazgató urat, akikhez az lenne az első kérdésem az imént látott kis filmhez kapcsolódva, hogy hát mit is főznek a Pécsi Nemzeti Színház boszorkány konyháján az idei évadban. Nagyon sokfélét, azt hiszem ez a legfontosabb, hogy a menükárt nagyon-nagyon változatos legyen, és nagyon sok minden legyen ezen a kártyán. Minden műfajnak meg legyenek a maga érdekes és vonzó választékai. És azt hiszem meg is vannak, talán mindegyikből egyet-egyet hadd emeljek ki. A prózában az ember tragédiája, azon kívül egy három testőr musical, operában bohém élet, két nagyszabású balettprodukció, legalább öt stúdióprodukció, köztük az Üvegfigurák,
azon kívül három eredeti magyar dráma bemutató, Kamaraszínházban nagyon érdekes program. Úgyhogy igyekszünk egy tényleg vonzó választékot nyújtani. Hadd mondjam el, hogy műsorunk után egy részletes bemutatót is láthatnak az idei évad bemutatóiból. Most csak annyit, hogy mi az első, amire készülnek? Mire készül Sebő Klára? Hát én most nagyon aktívan főzök, mert épp bemutató előtt állunk. Szeptember 18-án lesz Tennessee Williamsnek az Üvegfigurák című darabjának a bemutatója. Úgyhogy most épp hol odaégetem a főztömet, hol nem. Úgyhogy, és utána meg vendégszerepelni megyek Kolozsvárra. A színház, a Kolozsvári Színház 200 éves, és arra hívtak megjátszani egy darabban az ünnepi előadáson. És mi lesz az első rendezése igazgatónak? Az ember tragédiája, amire nagyon régen készülök, hogy Pécset is megrendezzem. 12 éve rendeztem a Madách Színházban, de ez egy eredendően és alapvetően más felfogású és más elképzelésű előadás. Na most ugye a vonzásához megint hozzátartozik ennek a nagy tervnek, hogy Pécset 37 éve nem szerepelt az ember tragédiája műsoron. És még azt is hozzáteszem, hogy az országban sehol nem játsszák e pillanatban, úgyhogy úgy érzem, hogy fontos missziót is betölt ez az előadás. Egyébként terveink szerint nem csak az országban több helyütt fogjuk bemutatni, meghívásunk van már is a Budapesti Nemzeti Színházba is, és más nagyvidéki színházakba is, de ami annél még fontosabb, hogy Kolozsvár ott a említett 200 éves nagy évfordulón ezzel az előadással vendégszerepelünk. Most egy pillanatra még én hadd kérdezzek valamit, térjünk kicsit vissza a máhba és a földre, szálljunk le, hogy ez az utcai játék, amit itt az imént láttunk, ez valami merőben új. Egyáltalán mi a célja ennek, mert nem nagyon volt eddig ez divatban. Nincs elég néző, kicsi a közönség, ezzel igyekeznek vonzani, vagy ez valami plusz? Egy plusz. Egyrészt egy nagyon jó játék, mert ebben az évben indítjuk meg igazából a színház stúdióját, aminek egyik feladata az, hogy a színész utánpótlást biztosítsa. Tehát mi magunk nevelünk utánpótlást magunknak. Ez is egy fontos dolog. És ezek a gyerekek Moravec Levente vezetésével és a dramaturgunk Fekete Valériának az összeállításában egy olyan közönség vonzó játékot mutatnak be, amely esetleg másoknak is fölhívja a figyelmét a színházra. Egyébként örömmel mondom azt, hogy 85%-os volt a tavalyi, vagy annál még több is a tavalyi látogatottság. Úgyhogy erre igazából nincs panaszunk, de ezt meg kell tartani, és nehéz anyagi körülmények között nem olyan könnyű ezt megtartani, bár az áraink változatlanok. De ezzel együtt fontos, hogy mások is bejöjjenek a színházba. Tehát tudják azt, hogy minden műfajban operettet, Marica grófnőt, musicalt, és mindenfélét láthatnak, és mindenki választhatja azt az összeállítást, amit akar. Na most ennek a játéknak ez az egyik szerepe, hogy egy ilyen kicsit csalafinta, mókás módon fölhívja a figyelmet a színház játékos változatosságára. Sokan emlékszünk még, most ez egy kicsit más dolog, egy néhány évaddal ezelőtti előadásra, találkozásra, igen. Sebő Klára emlékezetes alakítására. Most csak azt szeretném kérdezni, ki is volt annak a zeneszerzője? Vidovszky László. És azt szeretném elmondani örömmel, hogy úgy néz ki, hogy ugyancsak felújítjuk, és ugyancsak talán fogjuk játszani Kolozsváron is, és Budapesten is. Igen, és Vidovszky László játszik ma este a Művészetek Házában is egy emlékhangversenyen, amit John Cage tiszteletére rendeznek. Ezt a ma esti hangversenyt John Cage 80. születésnapja tiszteletére terveztétek, aztán emlékhangverseny lesz belőle. Miért? Hát mert közben Cage elhunyt. Szóval a dolog úgy kezdődött, hogy még áprilisban, amikor ezt kezdtem szervezni Perem Galériával és a Művészetek Házával közösen, akkor egy hangverseny, illetve előadás sorozatot terveztünk a Kés 80. születésnapjára. Ő egy olyan nagy hatású zeneszerző, hogy az egész világon ünnepelték, és hát időközben augusztus 12-én agyvérzésbe elhunyt, így most ez a koncert egy emlékkoncert lesz. Mit kell tudni Cage-ről? Cage
1912-ben született, amerikai zeneszerző, tulajdonképpen korunk egyik legnagyobbja, aki azáltal, hogy a véletlent bevezette a zenébe, és ezt időben tudta megjeleníteni, azáltal egy teljesen új távlatokat nyitott a 20. századi zeneszerzésben. Rengeteg új találmánya van, tehát kifejezetten zenei találmánya. Ugye egykori tanára Arnold Schönberg kézes zenei feltalálónak nevezte, többek között a preparált zongorát ő találta fel, ami azt jelenti, hogy a zongora húrjai közé illesztett különböző preparátumok által a zongora hangja megváltozik. Ezt itt is fogjuk használni az egyik darabban, a Music Walkban, amit annak idején Kocsi Zoltán mutatott be. Ő használt először élő elektronikát, tehát amikor nem magnóról megy az elektronika, hanem élő előadás, elektronikus manipulációkkal. Kik lesznek a ma esti hangverseny főszereplői Cage-en kívül? Ircsi László, a Jansz Fajnész Tudományi Egyetemének zenetanszékének a vezetője, valamint Vidovszki László, Erkel Díaz zeneszerző, akinek nem kis mértékben köszönhetjük azt, hogy Cage-et egyetlen Magyarországon megismertük, mert ő hozta be először ide, valamint Weber Kata, Cage magyar fordítója, és jó magam. Színpadon, ami még nem egészen készült el, sok magnót és rádiót látok. Ezeknek mi lesz a funkciója ma este? A magnóknak semmi, itt a rádióknak lesz, csak hát a rádiókba bele vannak építve a magnók, mert ezek már korszerű rádiók. Van egy 1956-ban komponált Radio Music című darabja, amit szintén bemutatunk. Ezt 1-től 8 rádióig, hát mi most 4 rádióval csináljuk, ami abból áll, itt van egy kottája is, hogy különböző állomásokat kell keresni, és különböző csendeket kialakítani, ez 6 percig tarthat. Én egy kis újítást belevittem az egészbe, mert megkértem a illegálisan működő szubjektív rádiósokat, hogy a koncert ideje alatt próbáljanak megadni, és egy kés műsort adjanak le, és hát ha be tudjuk fogni ezt a koncert alatt. Aki jobban szeretne megismerkedni John Cage-el és a modern zenével, az menjen el ma este 7 órára a Művészetek házában. És most egy kiállítás a Pécsi Kisgalériában, szintén egy pécsi művész, egy tervezőművész állított ki. Az építészet olyan komplex műfaj, amelybe a várostervezéstől a székig sok minden beletartozik. Vallja magáról Rádóczi F. László, és erről vallanak munkái is, illetve a róluk készült fotók, melyek a Pécsi Kisgalériában láthatók szeptember végéig. Számára a teljességet az jelenti, ha nem csak magát az épületet, hanem a belső teret berendezést is ő tervezi, sőt, a megvalósításban is részt vehet. Ezért nem elégedett meg belső építész diplomájával, hanem megszerezte az építész tervezési jogosultságot is. Az általa tervezett lakóházak, galériák, szállók, üzletek, sörözők képei mellett a kiállításon olyan személyes tárgyakkal is megismerkedhetünk, mint például az a színes, praktikus, játékos ágyszekrényasztal, amit kisfiának, Bálintnak tervezett. Rendszeres nézőink bizonyára észrevették, hogy viszonylag ritkán foglalkozunk pártügyekkel, bár havonta egyszer előkerül valamilyen rendezvény kapcsán ez a téma. Közszolgálati televízió vagyunk, ezért kötelességünknek tartjuk hírt adni a pártok olyan rendezvényeiről, amelyek valamilyen módon érintik a lakosságot, a közvéleményt is. Legutóbb a Kereszténydemokrata Néppárt tartott tanácskozást Pécsett. Van-e ennek a találkozónak múltja és mi a szándéka? Múltja még nincsen, de hagyományt szeretnénk teremteni. Kereszténydemokrata találkozót szeretnénk minden évben megrendezni, és erre úgy látta az elnökségünk a legalkalmasabb időpontot, hogy ez szeptemberben legyen, amikor a Pécsi Napok rendezvénysorozata is van. Nemzetközi kapcsolatainkat már a párt
megalakulása óta kezdjük építeni, nem csak országos szinten, hanem megyei szinten és regionális szinten. Így kapcsolataink vannak a Románia-Magyar Keresztényemokat a párttal, a Horvát Keresztényemokat a párttal, a Vajdasági Magyarok Szövetségével, a Horvátországi Magyarok Szövetségével, és legelső közt említeném az Osztrák Néppártot, a Steiermark tartományal igen jó kapcsolatunk van, onnan már anyagi segítséget, anyagi támogatást is kaptunk. Most ezzel a találkozó azt szeretnénk, hogy a pártunk tagjai és szimpatizánsai is összetalálkozhassanak a külföldi magyarokkal, a külföldön élő határainkon kívül élő magyarokkal, keresztény nemakatákkal, és nem csak magyarokkal. Ezért őnekik szeretnénk emlékezetesé tenni, tehát itt a három napon belül múzeum látogat, bazilika látogatás, Szent Michel bazilikában, uránbánya látogatás szerepel a műsorban. De a két legfontosabb és a két leglényegesebb, ami pénteken délután lesz Vicsérden a faluházban, a kereszténydemokrata találkozó első felvonása. Itt beszélgetések, ismerkedések, kapcsolatteremtések jönnek majd létre. Majd szeptember 6-án az ifjúsági házban, ahol számítunk tagjaink megjelenésére és szimpatizásaink részvételére. Ezen a találkozón itt lesz Súrján László országos elnökünk, itt lesz Füzesi Tibor miniszter, itt lesz Csépe Béla, hogy csak a legismertebbek nevét említsen. Ezt a találkozót szeretném még tovább is építeni, és a baráti beszélgetések során azt szeretnénk megbeszélni a külföldi keresztény pártokkal, hogy milyen módon és hogyan tartsuk a folyamatos kapcsolatot, mert eddig is voltak már kapcsolataink, de ezeket szeretnék konkrétá tenni. Mondják el ők, hogy nekik mire lenne szükségük, és mibe tudunk mi nekik segíteni. A bányászok közül sokan keserű fintorral utasítják el a bányásznap gondolatát is, különösen azt, hogy ünnepségről van szó, hát minek ünnepelni egy visszafejlesztendő válságágazatban dolgozó embereket, mondják. Ezzel együtt és ennek ellenére tegnap Pécset rendezték a bányásznap országos központi ünnepségét. Bányászok himnusza idén talán szívbemarkolóbb volt, mint máskor. Mert a szerencse fel, szerencse lesz szövegből, mindenkiben az utolsó két szó rezgett tovább. Nem az egyes bányász, hanem a hazai bányászat szerencse csillaga áldozik le ezekben az években. Ünnepi beszédében Szabó Iván ipari és kereskedelmi miniszter együttérző tisztelettel, de a könyörtelen realitások talaján állva mondta a következőket. Körülbelül addig tudunk művelni, amíg az erőműnél a bánya is működtethető. Ezt sikerült összehoznunk, és ez a kormány határozat az, amelyik döntött a tekintetben, hogy itt az összevonást meg kell évvégéig csinálnunk az erőművel, hisz alapvetően az erőmű és a szénbányászat egymásra van utalva. Mindig vannak vesztesek. Tehát világos, hogy itt, amikor mérlegelnünk kell, egy ilyen pici iparág, akkor is mérlegelni kell tudnunk, hogy látszati intézkedéseket teszünk, vagy a kisebbik rosszat választjuk, mert itt, tisztelt hallgató, nincsenek jó megoldások. Amikor vissza kell fejleszteni a struktúrát, akkor nincsenek jó megoldások, mert nem a struktúrával van a baj, az a probléma, hogy a struktúra mögött emberek, emberi sorsok, egzisztenciák, családok vannak. És ezt nem lehet úgy leírni, hogy most innentől kezdve ezt nem csináljuk, nagyon egyszerű volna, mindenki azt mondja, legyen olcsóbb a villanyára. És erre megkérdezem, igen, és 40 ezer embert azonnal küldjünk el, mert akkor rögtön olcsóbb lesz az ára. Hát világos, hogy ez így nem működik. Tehát itt nekünk mérlegelnünk kellett, hogyha igazán azt akarjuk, hogy valamit is megmentsünk, akkor be kellett tömnünk azt a léket, ahol kifolyik a több pénz, és elnézést kérek a kisebbik rossz alapján, ahol egy egész város is függött ezen a kérdésen,
és a lakosok is többségében ott vannak. Ezért született az a kormánydöntés, és ezt Pécsen kell, hogy kimondjam, hogy Komló az, amelyik összevonásra kerül. A hőerőművel itt a Szászvári bánya magánalapokon elkezd működni, adja a jó Isten, hogy meg is tudják őrizni a piaci pozíciójukat, és humánusan a pécsi bánya 94-ben megszüntetésre kerül pécsiaknak. Ez nem öröm a pécsieknek. De én azt hiszem, hogy amikor nem sokkal később itt valóban elvégzett kitűnő munkáért, valóban a bányászatban kifejezett hűségért, amivel szolgálták a bányát, azt a hősiességet, amivel lementek a föld alá, néhány nagyon szerény és a kívánságomhoz képest sokkal kevesebb kitüntetéssel tudjuk honorálni, akkor azt is kell mondanom, hogy van egy másik oldalon egy kérésem is. Eddig igazán azok voltak a hősök, akik lemenve a termelést embertelen körülmények között több száz méter mélyen folytatják. Akik ezt folytatni tudják, azok változatlanul. Az országért egy nagyon nehéz munkát vállalnak. De én nem tekintem kisebb hősöknek azokat sem, akik az ország állapotát, a társaik életlehetőségeinek további fennmaradását és a gazdasági helyzet egész magyarországi javulásának érdekében el tudják viselni azt, hogy nem mennek le többet a bányában. Nem tudom, hogy ki lesz a nagyobb hős jövőre, aki lemegy és lendolgozik, vagy aki tudomásul veszi, hogy át kell állnia valami másra a megszokotthoz képest. Kérem, ez a legnehezebb, szeretném mondani. Minden erőtől azon vagyunk és maradunk, hogy egzisztenciálisan létében, emberi méltóságában, akik kikerülnek a munkából, kényszerűségből, azok ne legyenek bántva, nem előbb-utóbb új lehetőség, és amíg ez nincs, addig is tisztességes emberi életmód álljon a rendelkezésükre. Amit a kezemben tartok, az a Tubes kupa. Ez szeptember 12-én lehet megnyerni, amikor első alkalommal rendezik meg a Tubes kilátóért egy tájékozódási túraversenyt. De erről bővebben Bauman Józseftől és Kovács Szabó Jánostól hallhatunk, akik egyrészt a túrát szervezik, másrészt pedig a Tubes kilátóért harcolnak. Hát igen, legelőször a kupáról szeretnék annyit, hogy az Agrobank ajándékozta nekünk három szép nagy kupát, a kisebbet hoztuk, mert ezen foglalja a nagy helyet. A versenyről röviden ismertetésképpen szeretnék csak szólni, mert nagyon sokan, hogyha azt hallják, hogy tájékozási túraverseny, akkor a tájfutással hozzák szoros kapcsolatba, ez valóban így is van, mert végül is a tájfutás a tájékozási túraversenyből nőtte ki magát Baranyai szinten mindenképpen. Most, amiért végül is itt vagyunk, hogy a kupának a nevezési díjait egy összegbe szeretnénk befizetni a Tubes Kupa alapítvány számlájára, és ezért szeretnénk, hogyha minél többen megjelenjenek ezen a versenyen. A versenyek három kategóriában lesznek megszervezve, A, B és C kategória. Most a C kategóriát mondanám elsősorban, mert ez az, amelyik a legtöbb embert vonzhatja. Az a lényege, hogy kis tájékozódási képességekkel egy bizonyos útvonalon, turista úton kell végighaladni, ahol bóják vannak elhelyezve, ami az asztalon is látható. Az asztalt nem látjuk, de ezt feltetszik emelni. Igen, ez egy... Visszaadhatjuk ezt a közeli képet, Paumann úr meg tudja mutatni. Igen, hát ez egy ilyen kis mintabója, ami a valóságnak a kicsinyített mása. A valóságban ez egy ilyen 35-40 cm nagyságú. Ami és úgy... nincs ráírva, hogy Józsi meg Ági. Igen, ez egy emlékbója, amit a túratársaink ajándékoztak, mikor egy bizonyos túraszakaszt megcsináltunk, ez egy ajándékba kaptuk. A valóságban ez jóval nagyobb, egy 30-40 cm nagyságja, az útvonal mellett van elhelyezve C kategóriában. Azért mondom, hogy C kategóriában, mert B és A kategóriában ez már körülményesebb. Ott a járható utaktól ez már jóval messze van elhelyezve, és úgy, hogy 2-3 méterről lehet csak megtalálni, tehát messziről nem lehet ezt látni. Na most visszatérve a C kategóriára, ez a szakasz, ez nem nehéz. Ez idősek, az unokák, a fiatalok, barátok, ezek az amatőröknek, amatőröknek igen, teljesen amatőröknek van, akik a természetet szeretik, a jó levegőt, és egy sétára hajlandók, ami a 6,5-7 km, szép sétatempóban kell egy 7 km-es szakaszt teljesíteni. De ezt is úgy, hogy meghatározott szakaszokat meghatározott időegységre szétbontva kell teljesíteni, mindenki részletes útleírást kap, ami alapján, hát aki olvasni tud, az biztos, hogy nem téved el, azért merem ajánlani mindenkinek. A B kategória,
az már nehezebb, ott már tájolóra van szükség, vagy alapvetően iránytűre, vagy olyan eszközre, vagy olyan térképismeretekre, ami alapján már ott keresni kell. Tehát ott nem utak mellett, hanem utaktól 20-30-50 esetleg 100 méterekre, de jó tájékozódási adottságokkal, illetve térképismerettel rendelkező emberek már megtalálják. Én nagyon merném javasolni ezt azoknak, akik az erdőbe járnak, sétálnak, hogy próbálják ki. Nagyon érdekes, jó szórakozás, amellett ennél jóval nagyobb kupát kapnak, érdekes díjak lesznek, és ez egy nagyon jó szórakozás. Magam is úgy kezdtem C kategóriába, családdal, kisgyerekkel, és azóta teljesen amatőr szinten főfejlődtünk, úgyhogy országos versenyeken is részt vettünk már. Na most Baumar, akit most önnek sikerült erre rábeszélnie, az hol jelentkezhet erre is, mikor? Igen. Most én azt szeretném mondani, hogy ez a jövő héten szombaton reggel lesz, a Dunántúli Naplóban rendesen pontosan meg fog jelenni a pontos kiírás, hogy mikor, hol kell találkozni. Ez a Mecseken lesz megrendezve a Kardosúti Turistaháznál. Úgy lehet odajutni, hogy tehát piros kreppapírral ki lesz szalagozva a pálya, tehát a rajthoz vezető pálya, a gyülekezés van. Ez a Kikelet Hoteltől lesz egy szalagozás, és az Állatkert buszfelállótól lesz egy szalagozás egészen a Kardosúti Turistaházig. Most ennek az egésznek, ennek mi köze van a Tubes alapítványhoz, illetve az alapítványnak mi haszna mindebből a versenyből? Hát elsősorban meg kell köszönnöm a szervezőknek, mivel ők teljesen függetlenül, az alapítványtól függetlenül hozták létre ezt a versenyt, de a kilátótorony építése, segítése céljából. De egyébként is nagyon sok olyan pécsi van, aki valóban önzetlenül segíti magát a toronyépítést, és ugyanakkor például a Baranya megyei sportigazgatóság a vésetés költségeit vállalta például itt a serleggel kapcsolatban. Sőt, a Neptun Tours utazási iroda az A kategória első helyezett csapatának görög tengerparton 7 éjszakát biztosít oda- és hazaszállítással, ellátás nélkül, de hát ez egy komoly díj már így. Egyébként ez a verseny tényleg úgy lassan indult és egyre szebbé vált. Most maga az alapítvány, mert talán hát fontos lenne tudni, hogy miért gyűlnek e köré ilyen sokan, mert például pécsi polgárok, Király József grafikus a Tubes Pezsgő címkét tervezte meg ingyen, Kovács Judit a képet készítette, amit majd valószínűleg látni fogunk itt. Igen, ez ugye a leendő kilátó. A leendő kilátó. Most látunk a képen. Igen. Ezért megy az egész. Igen. Na most azt tudnám elmondani, hogy pécsi polgárok 1891-ben hozták létre a Mecsek Egyesületet. Egyik fő feladata volt a sétautak, pihenők és kilátótornyok építése. Én most csak a Tubesről beszélnék, a tubesi kilátót 1910-ben építették. Rauch János az Egyesület tagja és az akkori városi főépítész volt a tervezője. 1981-ben sajnos állaga miatt le kellett bontani, és 1991-ben szintén pécsi polgárok határoztak úgy, hogy egy új kilátótornyot építenek, vagyis ennek a szervezését magukra vállalják. Most ezt a Tubes Kilátó Alapítvány keretén belül kívánják hát megoldani, és valóban nagyon sok támogatónk van, így például a Polák Mihály Műszaki Főiskola készítette a geodéziai és talajmechanikai munkákat, és kimondottan nagy az összefogás a városban, nagyon sokan, most nem szeretnék itt listákat mondani, nagyon sokan már pénzzel is támogatták. Igaz, hogy még annyi pénzük nincs, hogy a terveink szerint 1993-ban el tudjuk kezdeni az építést, mert ez volt a tervünk, de bízunk benne, még az év végéig van idő, és gondolom, hogy lesznek támogatóink, és hogyha sikerül, akkor valóban jövőre már el is kezdenénk építeni. És itt szeretném megköszönni mindazoknak, akik eddig segítettek, és elsősorban most a versenyszervezőinek az áldozatos munkájukat. Mi pedig köszönjük szépen, hogy elfogadták meghívásunkat, és reméljük, hogy hamarosan az igazi Tubes kilátót tudjuk megmutatni a nézőknek a képen. Most pedig egy másik túráról, ami kicsit messzebbre vezetett, Görögországba a meteórákhoz. This land that demands no sacrifice. Yeah.
És ehhez hasonló filmecskéket, mozikat várunk arra a játékunkra, amit a múlt héten ismertettünk önökkel. Tehát nyári nyaralásokról, utazásokról, vagy akár régi pécsi felvételekről hozzanak be, hogyha részt kívánnak venni a játékba. És azt, hogy a legjobbak mit nyerhetnek ezzel, mindjárt meg is tudhatják, ugyanis köszöntöm a stúdióban Füstös Nórát, a Safari Tours ügyvezető igazgatóját. Mit ajánlanak fel önök a legjobbaknak? Végül is a legjobbaknak három díjat ajánlunk fel, tehát a legjobb három helyezettnek. Az első díjunk az egy kétszemélyes párizsi utazás volna, amin úgy szintén szép felvételeket lehet majd készíteni, és lehetőség nyílik ezen a párizsi úton arra is, hogy Euro Disneylandet meglátogassák. A második
ajánlatunk, amit felajánlunk díjként, az egy egyszemélyes Monte Carlo Marseille út volna, amin úgy szintén meg gyönyörű felvételeket lehet készíteni. Ott lesz ugyanis a Francia Riviera, amin végigvisztük az utasainkat, és itt aztán készülhetnek a következő évi felvételek. Harmadik díjként pedig úti könyveket ajánlunk fel, amiből majd ki lehet nézni, hogy legközelebb hol és hová utaznak, hol készítenek szép felvételeket. Nagyon szépen köszönjük, ezért már érdemes benevezni. Csak még nem tudjuk, hogy mikor lesz a díjkiosztó, ugyanis hát nem szabtunk mi határidőt ennek az egésznek. Mind addig várjuk ezeket a műveket, ameddig jönnek. Ha ennek decemberben lesz vége, decemberben, a februárban, hiszen úgyis jövő tavaszi, legkorábban jövő tavaszi utakról van szó. Ezzel biztatom önöket, és hát mindjárt kicsit ki is igazítom kolléganőmet, Ildikó azt mondta, hogy filmecskéket várunk, azt ugye nem úgy gondoltad, hogy hát olyan kis filmecskéket, nem a hosszára, hogy körülbelül 5-6 perc terjedelemben számítunk ezekre a művekre. Az előző kis videó összeállítás végén egy nevet olvashattak, készítette Hancik János 1992-ben. Hancik Jánost köszöntöm a stúdióban. Ő egyébként nem amatőr és nem kezdő ebben a műfajban, ugyanis a Szigetvári Retina műhely vezetője. Elég régen foglalkozik ezzel a videó műfajjal. És hát maga a műhely igen sok fesztiválon sok-sok díjat nyert már. Mielőtt azonban erre rátérünk, beszéljünk egy kicsit konkrétan magáról, a témáról, amit láttunk. Mit láttunk? Hát a görögországi meteorákat láttuk, hadd ne mondjam, milyen tursz jó voltából. A reklám tilos ebben a műsorban. Nem tilos, csak nem az tilos. Ingyen reklám tilos. Na mindegy, én ezt a turszot nem reklámozom, ugyanis arról volt szó, hogy egy helyiségbe utazunk először, és ahelyett egy másik helyiségbe vitt bennünket, és ezt az úton tudtuk meg, hogy megváltozik a téma. De viszont egy szerencsénk volt az, hogy a meteorákra indult egy külön járat. Erre a külön járatra nagy nehezen két csoportból összeszedtek 24 embert, és volt szerencsém belekerülni ebbe 24-be, és láthattam a világ egyik csodáját, ez a meteorák. Itt James Bond filmet forgattak, itt magyar filmesek filmeztek, itt sok minden történt, 1550-es évektől, ez most fontos dátum, az Irény ünnepség pont most zajlik, az emlékünnepség holnap fog kezdődni Szigetváron, és mint tudjuk, ebben az időpontban a katolicizmus, a görög katolikus hit és vallás itt úgy megalapozódott, hogy ebben a 800 méteres magasságból sem a török, sem a tatár nem tudta leverni ezt a hitet, és hát szóval ez a hely ég és föld között, ez ennyit is jelent ez a meteorák, hogy ezek a kolostorok ilyen hatalmas távlatok között állnak a levegőbe ezeken a sziklákon. Filmeszemmel mi volt itt a legérdekesebb, mi volt a legmeglepőbb? Mi az, ami ott úgy megfogott? Hát a helynek, minden helynek van atmoszférája, ez közhely, hogy atmoszférája van, de itt fokozott ez az érzés. Fönt ebbe a magasságba különösen. A levegő is teszi, meg az, hogy itt megszólal ez a zene, amit hallottunk a videó alatt például, hangszóróból az igaz, de a helynek a vitalizmusát, vagy azt az érzést, amit különösen hívő embereknél, ez nagyon fontos. Tehát el tud mélyíteni érzelmeket is. Most mint szakemberhez fordulok hozzád, videós szakemberhez. Mit ajánlasz azoknak, akik így turista utakon, vagy otthoni eseményeken ilyen kis rövid filmeket, kis videó összeállításokat készítenek? Mire ügyeljenek a legjobban? Szóval mitől lesz egy ilyen dolog épkézláb? Hát a dramaturgiára. Legyen eleje, legyen vége, tehát kezdődjék valahol, aztán fejeződjék be. Ez nehéz, 5 perc alatt nehéz, végig kell gondolni, igen. Tehát ahogy láttuk itt is, busz ablakból a megérkezés pillanat, és a végén a lefelé úttal fejeződik be, és a legvégén egy vágókép. Szóval egyrészt a vágásra. Na most VHS technikában sajnos várhatók ezek, amik itt ebbe az adásban is látszottak, ezek a bizonyos csikok, amik a VHS kamerának az átkai. De hát szuper VHS és H8-as kamerája nem lehet mindenkinek, és általában a magyar turista egy VHS kamerával indul el egy ilyen útra. De ezt kihagyni nem szabad. Szóval ilyet kihagyni nem szabad, ha valaki például Franciaországban az Eiffel-toronyra fölmegy, természetes, hogyha van kamerája, fölveszi a párizsi vádképet és egyéb.
Azt azért hadd mondjam el, hogy aki küld nekünk ilyen filmeket, nem kell, hogy otthon megvágja. Mi lehetőséget biztosítunk neki itt a stúdióban, hiszen nagyon kevesen rendelkeznek otthon is vágóasztallal. Tehát az egy órás vagy két órás kazettájából itt nálunk készíthet néhány percet, ami részt vehet a játékban. Most azt nem fog összedőlni a stúdió? Ha itt 40-50 ember behozza az órás, meg három órás, én három órás anyagot vettem föl, ez három órás anyagból készült. Hogyha ide három órát behoz valaki, és mindenki vágni akar, én azt hiszem, hogy tönkre mehet. Én nagyon örülnék neki, a 40 ember jelentkezik. Majd behoztjuk őket, hogy ne egyszerre jöjjenek. Mindesetre azoknak, akik ezentúl fognak hozzá ilyenféle felvételekhez, ajánlom, hogy fogadják meg a te jó tanácsodat, hogy előre gondolják végig, hogy mit is szeretnének fölvenni, hogy sokkal könnyebb lesz. És még egy, hogyha ezt felajánlom, mint a Retina stúdió vezetője is, mint a jövő évi Retina Fesztivál igazgatója, hogy azokat, akik itt műsorba kerülnek videóval, rajtam kívül, az anyagukat előzsűri nélkül bemutatjuk a Szigetvári Fesztiválon, és ingyen szállást biztosítunk szállodába teljes ellátással, tehát ez... Úgy gondolom, egy olyan a díjazottakat, díjazottaknak már is fel tudom ezt ajánlani. Egy 4 főt biztos tudok így fogadni, tehát szállással, vendéglátással Szigetváron a Retina Fesztivál alatt. Ez július 22-25-ig fog zajlani. Ez a mi külön díjunk. Örömmel veszük, és örömmel halljuk, és adjuk tovább, és köszönjük szépen, hogy eljöttek, hogy eljöttél. És azt hiszem, abban nincs semmi meglepő, most azt mondom, hogy mi is végig szoktuk gondolni, mielőtt belefogunk egy ilyen műsorba, hogy miről szól, és úgy gondoltuk előre, hogy itt lesz a vége. Sőt, már túl is léptük az adásidőt. Igen, ezért most elmondom önöknek, hogy ma este 7 órától az Óért 3-as önkormányzati csatornáján ismételjük műsorainkat. 7-től a most látott magazin műsorunk, 8-tól a Rocktükör, majd pedig a Sport TV-ből, a hétfői Sport TV-ből és a Jó Estét Pécs magazinból láthatnak részleteket, valamint egy részletes beszámolót a Pécsi Nemzeti Színház idei programjaiból. Viszontlátásra! És hétfőn ismét jelentkezik a Pécsi Városi Televízió ugyanezen a Zóért 3-as városi csatornán, amikor a Sport TV következő számát láthatják a most következő hétvége sporteseményeivel és sporteseményeiről. Ezt követi a Jó Estét Pécs című összeállítás, és a hétfő esti körülbelül 9 órakor kezdődő játékfilm címe Piszkos Alkú, USA akciófilm, Schwarzeneggerrel a főszerepben. Jó szórakozást, jó hétvégét, viszontlátásra! És most még ne kapcsolják ki a képernyőket, mert most következik a Rocktükör. Viszontlátásra!